Én nem tudom, mi történik mostanában, de ebben az évben el vagyunk látva jobbnál jobb romance animékkel, sőt nem csak romanszekkel, hanem jó animékkel is, szóval biztos, hogy nem azért fog panaszkodni az évvégi videómban majd, hogy kevés volt a romance, és nem voltak jók, mert szerintem idén teljesen oké romanszeket kaptunk eddig, és a tavaszi szezonban volt egy kiemelkedően jó romance, amit nem is jónak mondanék, hanem különlegesnek, mivel teljesen más volt, mint egy átlag romance. Ez pedig nem volt más, mint a nagyon hosszú nevű I made friends with the second prettiest girl in my class. Mielőtt belekezdjék a videóba, el szeretném mondani, hogy hatalmas célom nyár végére az 1000 feliratkozó, ha gondol támogatott engem feliratkozással, és ha elérjük az 1000-et nyár végéig, valami meglepetéssel készülök nektek, de akkor kezdjünk is bele. Az alaptörténet. A történet főszereplője Maki Mahara, aki valamiért a kedvenc romance fiú karakterem lett, mindjárt elmondom miért. Tehát nem nagyon különbözik más romance anime karaktereitől, de mégis valamiben egyedibb a személyisége. Hogy tudni kell róla, hogy nincsenek barátai és egész nap játszik otthon a gépen, ebből a szempontból nem valami egyedi. Maga a karakter sokkal értelmesebb, hogy ezt így mondjam. Másik romance animékben a főszereplő mindig ilyen hülye, tehát hogy így nem tud semmit, nem tudja elképzelni milyen egy kapcsolat mondjuk, vagy ilyeneket csinálnak, és azt tetszik ebben az animében, hogy Maki egy értelmes ember. Nekem kicsit hasonlít Masachikára az Aliából, csak hát ő más. De annyi lényeg, az Aliáról is hamarosan lesz videóm, mert az is egy crazy anime. Az első részben megismerjük a női főszereplőt is, aki nem más, mint Umi Osanagi, aki amúgy egy Maki, csak lányba. Szóval ebből a szempontból érdekes az anime, hogy végre nem ellentéteket próbálunk egymás mellé tenni. Ez is jó, de nem ez miatt van az, hogy zseniális romance. Rajtuk kívül még két fontosabb női szereplő van, mégpedig az anime legvidámabb, legszerethetőbb, legérdekesebb karaktere, akit én gyűlölök, Yu Amami, aki szerintem sokkal rosszabb, mint karakter, mint Umi, rohadt idegesítő, és ha ő lenne a főszereplő, biztos, hogy abba hagytam az animét 2 rész után. Ilyen idegesítő karaktert ritkán írnak bármilyen animében is. A másik fontos a karakter pedig Nitta, aki nem szerepel annyira sokat, de ő neki legalább tudjuk a nevét, mert ebben az animében van egy icipici negatívum, mégpedig, hogy a anime szereplőnek 90%-a nem is szerepel, csak elhalad az főség mellett. Aki szerepel, annak már nevét se tudjuk általában, aki mondjuk mond egy mondatot mondjuk az osztályban. Tehát az anime úgy néz ki, hogy van 2 main karakter, 2 side karakter, és a 2 main karakternek a szülei. Szóval nincs valami sok szereplő egyáltalán, ami sok animében negatívum, de ebben az animében szerintem pozitívum ez, mert nem kell szem túltolni ezt az animét. Nézésre meg kell szakítanom a videót, de egy fontos közleményem van. Szereted az animéket? Ha itt vagy azért valószínűleg szereted. Ha igen, akkor lépj fel a Discord szerveremre, ahol tudsz beszélgetni velem, vagy akár más animésekkel, és csomó minden más található a szerveren, aminek linkje a leírásban található. A célom ezzel, hogy létrehozzak egy nagy magyar animés közösséget, na de vissza a videóhoz. A fő történet. Az első rész elején nem csak nekünk nézőknek, de a főszereplő osztályának is bemutatják a karakterek magukat. Nem tudom ez milyen mondat volt. Lényeg az, hogy a karakterek megismerik egymást, és ma az első rész végén találkozik Maki és Umi, és ekkor tudják meg egymásról, hogy mindketten imádják a videójátékokat és a fura filmeket. Szóval, mint a évek óta legjobb barátok lennének. Ez olyan, mint a Valorantba 1000 meccs után végre találna egy értelmes teammétet. És mivel senki nem akarja, hogy ez egy unalmas romance legyen, ezért az első rész után úgy döntött az anime készítője, hogyha a második része beindítja a sztorit, és egyből átmegy Umi Makihoz játszani videójátékokat persze. Ezt kicsit túlzásnak érzem, hisz attól, hogy találsz végre jó teammétet Valorantba, nem kell azonnal áthívnod magadhoz. De hagyjuk ezt a Valorantos példát, inkább beszéljünk arról, hogy ebben a 2 részben szerintem túl gyorsan halad az anime. Ez nem jó soha. Tehát a második rész végén elmennek bevásárolni, kajálni meg ilyenek, és a probléma ott kezdődik, hogy miközben Umi elmegy WC-re, Yu találkozik Makival, és hát Makit megkéri, hogy menjen el vele valamit csinálni, és hát Maki túl kedvesen, de visszautasítja Yut. Szóval a helyzet tovább fokozódik azzal, hogy Umi megsértődik Yura, amiért nem tudta, hogy ő és Maki barátok. Honnan kellett volna tudnia. Szóval Yu bocsánatot kér mindenkitől, meg ilyenek. Ezek után kialakul egy ilyen 3-as barátság Umi, Maki és Yu között, amiben néha csatlakozik majd Nitta is, de ő tényleg ilyen nagyon side character type, és éppen hogy csak ismerjük a nevét. Ezzel megtörténik a kötelező dolog, ami minden romance személyében meg kell történnie, hogy a főszereplő filmnek a semmiből lesznek barátai. Amely részét én soha nem szeretem egy romance animének, hisz a főszereplő csak létezik, és konkrétan történnek körülötte a dolgok. Semmit nem csinál.
És ebben az esetben Maki pár mondatával indította be a történetet. Ugye elmondta, hogy szereti a videójátékokat és a fura filmeket, és ez miatt megismerkedett Umival. Még mindig jobb eset, mint legtöbb animében, de és tudom, durva, de olyan is létezik ebben az animében, hogy a főszereplőknek vannak szüleik. Ez egy tapsot érdemelhet. Szóval igen, ebben az animében a főszereplőnek vannak szüleik, és meglepően érdekesek. Jó kis karakterek, de róluk meg még később beszélek. Az anime ott kezd el érdekesebbé válni, amikor a 4. részben összejönnek, ugyanis iskolai fesztivál van, és szerintem az elmúlt fél évben több iskolai fesztiválos animét láttam, mint jó animét. És Umi direkt azt tudja a tanárnőnek, hogy ő nyerte meg az iskolai fesztivál felelőseiért való sorsolást, hogy ki legyen a felelős Maki mellett, vagy Makival maradjon nyilván. És megtörténik az átlag ilyen ketten egy üres teremben jelenet, amikor bevallják egymás az érzéseiket, és tök oké jelenet volt ez is. Ez még csak a 4. rész volt, szóval mivel ez még csak a 4. rész volt az animéből, ezután indul be igazán a sztori. Úgy döntöttem, hogy ez a videó csak egy ilyen bemutató lesz itt az első 4 részről, és a többi részt nézzétek meg magatok, hisz zseniális anime. Nem akarom leszpoilerezni az egész történetet, hisz annyi minden fog még történni. És beszélni szeretném most az anime hangulatáról, és hogy miért jó az anime. A legjobb szó erre az animére, hogy egyszerű. Nincs túltolva a viccekkel, nincs benne semmi egyedi, és ezt teszi különlegessé, meg legjobb az animében, hogy megmutatja, milyennek kéne lenni egy átlag romance animének, egyszerűen tökéletesen bemutatja a két szereplő kapcsolatának fejlődését, és a másik kedvencem, hogy vannak szülők az animében. Általában a legtöbb animében azzal magyarázzák a szülők eltűnését, vagy azt, hogy nincsenek ott egyáltalán, elköltöztek, vagy meghaltak, vagy valami hülyeséget kitalálnak. De itt vannak szülők, és az igazság az, hogy ez az anime egyaránt foglalkozik a főszereplők szüleivel, mint a főszereplőkkel, ami nagyon érdekessé teszi a történetet, és higgyétek el, hogy zseniális ez miatt. Minden rész egy teljes meglepetés, hisz mintha valaki átlagos hétköznapját nézhetik végig. És ott vannak a mellékszereplők is, akik nagyon idegesítőek, néha még Nitta is, de egyaránt szerethető karakterek, valamennyire. Összességében nagyon szép és egyszerű animéről beszélünk, ami tökéletesen ellensúlyozza a mostában meg ilyen borzalmasan rossz romance animéket, amik nem is tudom, ez már egy trendé vált, hogy egyre több románcot adnak ki minden szezonban, és egyre rosszabbak. És úgy néz ki, hogy tavaszi szezonban sikerült megtenni ezt az átkot, és csomó jó romance anime jött ki, nem csak a tavaszi szezonban egyébként, hanem a téli szezonban is. Szóval remélem ez folytatódik továbbra is, és ezzel a videóval szeretném lezárni a tavaszi anime szezont, hisz már tudom, elkezdődött a nyári szezon. A lényeg az, hogy ennyi is ez ma az a videó. Tetszett, iratkozzatok fel nagyon gyorsan, mert 1000 feliratkozó, hamarosan meg lájkoljátok a videót, írjatok valami kommentet, mi a véleményetek erről az animéről. Ennyi is ez van az a videó, sziasztok!